Sziasztok! Ez itt a Csendpillér Podcast, én Flóra vagyok, coach, jogaoktató és reiki mester, a Csendpillér Harmónia Tér megálmodója. Célom, hogy kamaszoknak és szülőknek segítsek abban, hogy megtalálják az utat egy boldogabb, kiegyensúlyozottabb közös élethez. Szeptember van, illetve napokon belül szeptember lesz, tehát a legégetőbb témát hoztam most nektek, az iskolakezdést. Nagyon sok szülőtől hallom ilyenkor, hogy nagyon feszült a gyerek. És nem értik, hogy miért, mert még csak el sem kezdődött az iskola. És ilyenkor mindig azt szoktam mondani, hogy na pont ezért, mert minden kezdet nehéz. Gondoljunk csak bele, új tanárok, új osztálytársak, új tantárgyak adott esetben. Míg fejben a nyári időszámításban vannak, sokáig van világos, 2 hónapig szabadság volt, és hirtelen olyan kötöttségeket kapnak, amiket életkorukból adódóan amúgy is nehezen viselnek. Ráadásul mindezt egyik napról a másikra, mindenféle átmenet nélkül. Arról nem is beszélve, hogy a testük folyamatos változásban van. Ez a nyáron még inkább előtérbe kerül, és hogy a hosszú időn keresztül nem látták egymást, megváltoznak, és a kortársak véleménye súlyozottan számít az ő esetükben. És hát a legnagyobb probléma az, hogy nem tanítjuk meg őket, hogyan is kellene kezelni az átmenetet, a változást, hiszen minket sem tanítottak meg, hogy kezeljük az átmenetet és a változást. Jó esetben már van saját stratégiánk erre, rosszabb esetben még mi is csak a sötétben tapogatózunk. Ezért nagyon fontos, hogy beszéljünk erről a témáról, vegyük komolyan és ne bagatelizáljuk el, ne legyintsünk arra, hogy mi is voltunk fiatalok és mi is túlléptünk ezen. Próbáljunk meg segíteni nekik, és figyeljünk oda rájuk. És hát a segítség az biztos mindig nagyon jó szándékból jön, de sajnos vannak általános szülői elcsúszások ez ügyben is. Ilyen például a túl gyors átmenet. Nem adunk lehetőséget arra, hogy ráhangolódjanak az iskolára, hogy az iskola kezdése után egy kicsit még szabadabban legyenek, hanem elvárjuk azt, hogy A-ból B-be egyik napról a másikra gyorsváltás. Ez nem jó. Vannak próbálkozások erre, hogy 2 héttel előtte minden nap le kell ülni 1 órát tanulni, előre kell olvasni a kötelező olvasmányokat. Az utolsó héten minden nap 9 órakor le kell feküdni, aludni, hogy visszaálljon a szervezeted. Hát elárulom, hogy ezek a stratégiák nem működnek. Esetleg 1%-ban. Ehelyett próbáljátok meg inkább azt, hogy most még van egy pár napotok rá, kicsit próbáljátok meg közösen ráhangolódni a szeptemberre. Beszélgessetek róla. És itt ne kezdjétek, kérlek szépen, a sablon várod-e már az iskolát kérdéssel, mert arra egy igen vagy egy nem lesz a válasz, és puff, kész, ott vége a beszélgetésnek. Nagyon jó módszer erre a skálázás. Ha mindenképpen ennél a témánál szeretnél maradni, amivel egyébként semmi probléma nincsen, tedd fel úgy a kérdést, hogy egy 1-től 10-es skálán mennyire várod az iskolát. Ha 5 alatti ez az érték, amit mond, akkor ő tulajdonképpen nem várja az iskolát, akkor rá kell vezetni, hogy egy másik nézőpontból rá tudjon látni arra, hogy igazából jó dolog iskolába járni. Itt jöhetnek a mini feladatok, kérdések, hogy jó, akkor mondjuk ő 3-asra várja ezt az iskolát. Szuper! Mi az a 3 dolog, amit a legjobban vár benne? Elmondja ezt a 3 dolgot. Azt utána tovább lehet fejtegetni, hogy és az miért lesz jó, és az milyen érzést fog belőle kiváltani,
és a tavalyi évben ez hogyan volt, az hogyan volt. Ha pedig 5-től fölfelé mond egy számot, nyilvánvalóan akkor ő ténylegesen várja az iskolát. Akkor pedig ezt kihasználva kell stratégiát felépíteni arra, hogy lehetne az még jobb. Ugye itt már van egy alapkedv, egy alapnyitottság erre. És tényleg apró stratégiákat felállítani. Tanulás tekintetében, amit vigyek magammal, a tanszervásárlás, a délutáni időbeosztás, az ébredés, az elalvás. Itt annyi mindent át lehet fogni tényleg, hogy nem csak, hogy ráhangolódtok az iskolakezdésre, hanem van egy kész stratégiátok rá, amit együtt alkottok meg, és nem az történik, hogy te, mint szülő, megmondod, hogy mi fog történni, hanem neki is van beleszólása a saját életébe, és így mindjárt sokkal rugalmasabbnak érzi ezeket a lefektetett szabályokat, és sokkal szívesebben be fogja tartani. A másik ilyen elcsúszás a túl sok elvárás. Ugye itt alapból ilyenekre gondolok, hogy a jegyek be vannak pakolva a táskád, voltál-e szolfézson, az edzős táska megvan, a tesi cuccod, hogy viselkedtél, mit mondtak, milyen lett az a dolgozat, megírtad a házit, és stb. A végtelenségig lehetne sorolni ezeket a mondatokat. Amivel persze nincsen semmi baj, hiszen a való életben, a nagybetűs életben is egy munkahelyen vannak elvárások, követelmények, elvégzendő feladatok. De sok esetben sajnos csak ennyi időnk marad az egymással való kommunikálásra, hogy egy to-do listán kipipálgatjuk azokat a tételeket, amiket feltétlenül meg kellett csinálni. Ehelyett akár a ráhangolódás részeként üljetek le és tervezzétek meg az éves célokat. Közösen. Mert hogyha már megvan, hogy mik a hosszú távú tervek, teszem azt, hogy kitűnő tanuló szeretne lenni, vagy a sportban szeretne kimagasló eredményeket elérni, vagy csak szeretne nyugodt lenni ebben az évben, hogy nem kell kapkodnia, nem kell szorongania azért, mert elfelejt valamit. Ez bármi lehet, tényleg. És ezt közösen nézzétek meg. Vizsgáljátok meg, hogy az előző évek tekintetében ez mennyire reális. Ezzel rávezetett arra, hogy ne tűzzön ki maga elé elérhetetlen célokat. És hidd el, hogyha ezt akár le is írjátok, de csak hogyha egyértelműen megbeszélitek, és van egy keret, amihez vissza tudtok térni, nem fog kelleni neked azon aggódni, hogy nem jön a teljesítmény. Nem kell azt számon kérned, hogy jött a teljesítmény, mert ha esetleg mégsem, és valahol megcsúszott a dolog, ő lesz az, akit a leginkább ez zavarni fog. Ezért nincs arra szükség, hogy te pluszban valamilyen formában motiváld még őt erre. Ha pedig úgy látod, hogy nem jönnek azok az eredmények, nem teljesülnek azok a célok, amiket kitűztetek, akkor sincsen semmi baj, mert ezeket mindig felül lehet vizsgálni. És ezzel is azt tanítod meg neki, hogy adott időközönként nyugodtan újra lehet tervezni. És azt lehet mondani, hogy ez most mégsem. És hogyha mindezt a teljesítményrészt kipipáltátok, akkor sokkal több idő marad arra, hogy ténylegesen az ő érzéseivel foglalkozzatok. És itt elérkeztünk a következő szülői elcsúszáshoz, az empátia hiányához. Persze itt nem azt kell érteni, hogy te nem tudsz együtt érezni a gyerekeddel, hanem életkorából adódóan olyan dolgokat is fontosnak vél, vagy tragédiának tud elkönyvelni, amiről te már életkorodból adódóan tudod, hogy abszolút nem azok, és nem számítanak. Vagy legalábbis visszanézve
úgy érezzük, hogy abszolút nem számítanak. De neki ez akkor ott, abban a pillanatban igenis fontos, és ezért bele kell helyezkedned az ő helyébe. És neked is fontos kell, hogy legyen. És ne mondd ezt neki, hogy ez semmi, hát ez nem is számít, majd 10 év múlva meglátod, meg majd, ha idősebb leszel. Nem. Validáljuk ezeket. Értsük meg, hallgassuk meg, és ne szóljunk vele. És az utolsó, talán legnagyobb szülői elcsúszás, hogy saját magadat kihagyod az egyenletből. Mindenkivel foglalkozol, mindennel foglalkozol, minden projektet viszel, mindent felügyelsz. A gyerek, a munka, a háztartás, a család, minden. És te a végére elfogysz. De szem előtt kell tartanod azt, hogy belőled indul ki az egész folyamat. És hogyha te a középpontodba bele tudsz állni, stabilan, nyugodtan, az mindenki és minden másra kihatással lesz. Ehhez rengeteg eszköz van, akár önismereti, akár önfejlesztő, a jóga, a légzőgyakorlatok, a meditáció, a könyvolvasás, bármi. Ezt neked kell megtalálni, hogy mi az. De ne spórold le, igenis szállj rá időt. És ahhoz, hogy ez a szeptember ne olyan legyen, mint az eddigiek, nem kell új nevelési módszert megtanulnod, nem kell tökéletesen indítani a reggeleket, nem kell semmi nagy dologra gondolni, csak kapcsolódni egymáshoz, önmagadhoz és a gyerekedhez egyaránt. És hogy konkrét eszközöket is hozzak nektek. A reggeli 3 perc az egyik kedvenc gyakorlatom. Semmi másról nem szól, mint elrakjuk a kütyüket, nincs nyomkodás, nincs pörgetés. És leülünk egymással szembe. Kiki a kávéjával, teájával, gyümölcslevével. És csak csendben vagyunk. És semmi többre nincsen szükség. Fókuszáltan fog indulni a reggel. Mindenki tud egy kicsit befelé figyelni. Mégis egy közös energiatérből, ami nagyon jó hatással van a kamaszokra. Főleg, hogyha te is meg tudod őrizni erre a 3 percre a nyugalmadat, és egy ténylegesen békés légkört tudsz tartani. És még az is lehet, hogy a csendben eléri azt az inger küszöböt, hogy ő magától fog elkezdeni beszélni, és elmondani, hogy mi lesz a mai napban. A beszélgetés egy nagyon fontos kapcsolódási pont lenne a kamaszokkal, és egyben talán a legnehezebb is. A mi volt ma a suliban, és van-e leckéd típusú kérdések helyett, inkább próbálj meg játékosabban közelíteni a dologhoz. Kis feladványokkal, kis feladatokkal. Ilyen például a milyen színű volt a mai napod. Hidd el, hogy amikor először ezt megkérdezed, annyira meg fog döbbenni, hogy tényleg elgondolkodik rajta, hogy milyen színű volt az adott napja, és válaszolni is fog rá. És innen már megkérdezheted, hogy miért pont kék vagy zöld, és milyen érzés kapcsolódik ehhez, és innen csodálatosan el fog indulni egy beszélgetés magától természetesen. Vagy szuper módszer például a napocska nap. Előveszel egy papírt, egy tollat, rajzoltatsz vele egy napot. Semmi extremre nem kell gondolni. És amikor készen van, megkéred, hogy minden sugárhoz írjon le egy eseményt, ami az adott napban történt. Hogyha ez megvan, akkor minden eseményhez társítson egy érzést. És ha ez is megvan, akkor az óramutató irányával megegyezően menjetek végig ezeken az eseményeken és a hozzájuk kapcsolódó érzéseken. Ott van a puska, ez nagyon meg fogja őt nyugtatni, hogy van mihez nyúlnia, van valami a kezében. Nem kell
neki a semmiből beszélnie. Te pedig bírd ki, hogy nem asszociálsz semmire, nem adsz tanácsot és nem véleményezel, hanem megvárod, hogy ő végigmondja annak minden sugarát, és utána egy nagyon rövid összefoglalásban visszajelzed, hogy te ezt így értetted, jól értetted-e. Itt mellőz mindenféle véleményt, vagy jó tanácsot, kivéve persze, hogyha kéri. Csak adj neki egy visszajelzést, hogy érezze, hogy tényleg odafigyeltél rá. Az estéken nagyon sok minden múlik. És sajnos mostanában a legtöbb ember arra van kondicionálva, hogy reggel felébred, elkezdi a napját hasznosan és tevékenyen, egészen addig, még el nem jön a lefekvés ideje, akkor kiesik minden a kezéből, és lefekszik aludni. Nyilván itt az alvásminőség nem lesz olyan, mint hogyha erre rákészülsz, mint hogyha a hormonok elkezdenek termelődni a félhomályban, 1-2 órával már a lefekvés előtt. Persze nem is lehet elvárni, hogy egy zsúfolt, sűrű napban 2-3 órát eltöltsünk azzal, hogy a lefekvésre készülünk. De mégis meg kell találnunk valamiféle átmenetet, és erre meg kell tanítanunk ismét a gyerekünket is. Azért mondom, hogy ismét, mert gondoljunk csak vissza, hogy amíg kicsik, addig esti mesét olvasunk nekik. És ez valahol abba marad. Ők nem igénylik. Mi mondjuk azt, hogy már túl nagy vagy hozzá. Ami nem baj, csak ezt keretezzük át, ezt az esti mesét. Mert ennek pont az a célja, hogy megnyugtatja az idegrendszert. Lelassítja a mozgást, fókuszált figyelmet igényel, ami segít a minőségi alvásban. És nyilván egy kamasznak nem fogunk tudni mesét olvasni, de keressünk helyette valami mást. Próbáljunk meg egy közös légzőgyakorlatot, egy közös esti jogát, sok nyújtással, hogy a napi feszültség is távozhasson a testünkből. Legyen egy saját miniszertartásunk, amit következetesen minden este megcsinálunk. Gyújtsunk meg egy gyertyát, hallgassunk meg egy zenét, vagy akár közösen olvassunk el néhány oldalt, ki a maga könyvéből, vagy esetleg ugyanabból a könyvből, ami egy újabb kapcsolódási pont tud lenni. Teljesen mindegy, hogy mit. Csak válasszatok, keressétek meg a nektek megfelelőt, és alkalmazzátok rendszeresen, építsétek bele a rutinba, legyen ez olyan, mint a fogmosás. Arra viszont figyeljetek, hogy ezután a kis szeánsz után már ne legyen semmi más a napotokban. Se tanulás, se munka, se telefonnyomkodás. A következő lépés innen már az ágyba vezessen. És az utolsó eszköz, amit hozok neked, az az engedély magadnak. Engedd meg magadnak, hogy ne legyen tökéletes ez a szeptember sem. Engedd meg magadnak a hibázási lehetőséget. Engedd meg magadnak, hogyha kipróbáltál egy módszert, és nem sikerült, akkor ezt csak engedd el. Keress egy másikat, vagy térj vissza hozzá néhány nap múlva. És engedd meg magadnak jól lenni. Ha neked is nehéz ez az időszak, akkor tudd, hogy nem vagy egyedül. Ha pedig bármi megérintett, vagy olyan kihívással küzdesz, amit itt most nem érintettem, írd meg nyugodtan kommentbe, vagy üzenetbe. Ha pedig szeretnéd a letölthető eszközgyűjteményt, akkor kommentáld, hogy kapcsolódom, és küldöm is neked. Ha tetszett ez a videó, kérlek lájkold, és ne felejts el feliratkozni. Én itt leszek, csendben, jelenlétben, együtt veletek.